Bár a tenisz élet manapság is aktív Nyíregyházán, a város leglátogatottabb teniszcentruma évek óta nem esett át komolyabb felújításon. Az Emberi Erőforrások Minisztériuma és a város önkormányzatának támogatásával most ez is megvalósult. A közelmúltban csak nem 200 millió forint értékben fejlesztették a komplexumot, amely így méltó körülmények között fogadhatja a jövőben a versenysportolókat és a szabadidős teniszezőket. Egy régi álom vált valóra, hogy itt a több évtizedes nagymúltú teniszklubot alapvetően a mai kor igényeinek és szellemének megfelelően korszerűbb köntösbe öltöztessük. Ebben az évben adódott lehetőség. Ezáltal megújultak a térkövek, a járdák, új világítást kapott a 4-es és 5-ös pálya, egy komplex öntözőrendszer került kiépítésre, amivel ugye a pályák karbantartása sokkal egyszerűbbé válik a jövőben. A teniszcentrumban 2017 óta minden évben rendeznek korosztályos országos bajnokságokat. Azért, hogy ez így is maradjon, fontos volt, hogy megvalósuljon ez a beruházás. A tenisz műhelyek is igényelték ezt, a sportolók is, az utánpótlás korosztály az élsportolók, úgyhogy ennek megfelelően maga a Marsó Tenisz Egyesülete is, és az Emberi Erőforrások Minisztériuma akkor még a sportért felelős államtitkársága révén tudta ezt a támogatást biztosítani, csak nem 200 millió forintot tudtunk átcsoportosítani részükre, és a ugyannyire egyházi önkormányzat jóvá hagyta a fejlesztéseket, és ennek megfelelően megújulhatott, úgymond a pályának azon szakasza, a világítás, a kiszolgáló egységek, ahol tudnak ülni a nézők, akkor a pálya minősége is teljesen megújult. Bár az energiaköltségek itt a teniszcentrumban is megemelkedtek, az új ledes ízók telepítésével sikerült ezeket valamelyest mérsékelni. Emellett társadalmi összefogásra is szükség volt ahhoz, hogy a téli hónapokban is lehetőség nyíljon a szabadidős teniszre. A energiaárak növekedése minket is nagy kihívások elé állított. Nagyon sokáig kérdéses volt, hogy egyáltalán a téli teniszre alkalmat adó sátort fel tudjuk-e állítani. Végül igazából az energiaáraknak a kismértékű csökkenése egyik oldalról, másik oldalról pedig gyakorlatilag a bérlőknek a nagyobb mértékű hozzájárulása segítette, vagy teremtette meg azt a lehetőséget, hogy télen is felállítsuk a sátrat, és így a téli időszakban is a tenisz zavartalanul folyhasson a pályákon. A bejárással egybekötött átadón elhangzott, a Marsó Teniszcentrum Egyesület tárgyalásokat folytat annak érdekében, hogy Nyíregyháza a jövő évben egy 15 000 dollár összdíjazású férfi ITF versenynek is otthont adjon.